Üdvözöllek a meditáció ösvényének harmadik gyakorlati állomásán, ami az életenergia, vagyis a prána megtapasztalásáról szól. Ahogy az előző technikáknál már megszoktad, ebben a meditációban sem lesz semmi, ami igazán tevőleges lenne. Az elme nem kap semmiféle feladatot. A feladatod éppen az lesz, hogy megfigyeld az elméd tevékenységeit, és gyakorlatot szerezz a tudatalatti tevékenységek felszámolásában azáltal, hogy tudatossá teszed azokat. Az első és második technika célja az volt, hogy segítsenek kifejleszteni két fontos meditációs készséget, az egyfókuszú koncentrációt és azt a kvalitást, hogy nyitottá, megadóvá válj minden jelenségre, ami csak meditáció közben felmerülhet, anélkül, hogy elméddel beléjük gabajodnál. Meditáció közben, ha képes vagy hosszabb időn keresztül nagy mértékben semleges és passzív maradni, könnyen előfordulhat, hogy közvetlenül kezded érzékelni a benned lüktető életenergiát, azaz pránát, amely voltaképpen nem más, mint a változás energiája, amely az elme és az érzékelés szintjei alatt rezeg. A szamádi nem más, mint az ellentétek egyesítése, transformációja. A bipoláris elme meghaladása. A mikro- és makrokozmosz, a feminin és maszkulin pólusok, a tudatos és az öntudatlan, a kilégzés és a belégzés egyesítése. Az individuális és az univerzális én határainak megszüntetése. Az elkülönülés egy illúzió, amely az egós személyiséggel, avagy a korlátos énnel való fals azonosulásból fakad. Minél kevésbé avatkozik be tehát az elme az érzékelésedbe, annál inkább válsz képessé az abszolút valóság megtapasztalására. Tudatod minél függetlenebbé válik az elmétől, és annak akarás-tagadás döntési mintázataitól, minél inkább képessé válsz figyelmedet zavartalanul a meditációs objektumodra irányítani, elméd annál inkább veszít a lendületéből, míg végül elcsendesedik. Az átváltás folyamatát nem lehet csupán az értelemmel felfogni, megérteni csak akkor fogod, amikor meg is tapasztalod. A tapasztalás által ismered fel, válsz azzá, ami valójában vagy. Ami mindig is voltál, ám ami eddig rejtve maradt előled az elméd és a gondolataid által gúzsba kötött tudatosságod mélyén. Az elme nem ismeri, nem is ismerheti valódi lényünk és természetünk misztériumát. Korlátozott elménkkel nem tudjuk elképzelni, mi is a szamádi, ahogyan egy vakembernek sem lehet elmagyarázni a színek valódi természetét. Az elme a szamádit képtelen felfogni vagy befogadni. Az elme csupán egy szelep, egy szűrő. Egy érzékszerv, amelynek feladata a fizikai világgal való kapcsolódás. Ezt még talán nehezedre esik felfogni, megérteni, de az elmében való létezés nem más, mint a fizikai valóság zárt hurkú ciklusokban történő újra és újra teremtése. Az elme létezése önmagában nem probléma, éppen ellenkezőleg. A probléma az emberi felfogás, amely azonosítja magát vele. A védikus hagyomány majának, varázslatnak, az elme őrületszerű megzavarodásának hívja az emberiség végzetes tévedését, hogy a korlátos énnel, az egós személyiséggel hiszi magát azonosnak. A jogikus hagyomány úgy tanítja, hogy a szamádi eléréséhez addig kell figyelmünket a meditáció tárgyán tartanunk, amíg az el nem tűnik, amíg egyben nem olvadunk vele. Amíg a megfigyelő és a megfigyelés tárgyának kettős pólusa egymásba nem omlik. Amíg az individualizáció, az elkülönülés meg nem szűnik. Amíg nem lesz minden egy. Figyeld meg a légzés, mint jelenség tágulását és összehúzódását. A belső nézőpontok váltakozását, míg a kettő egyé nem válik. Nincs több lélegző, és nincs több lélegzet. Nincs több megfigyelt, és nincs több megfigyelő. Órák, napok, hetek vagy évek egyfókuszú gyakorlását is megkövetelheti ennek megélése attól függően, hogy hol tartasz az utadon. A szamádi nem arról szól, milyen elszántan igyekszel elérni valamiféle célt, hanem arról az elhatározásról, hogy megad magad a felsőbb akaratnak azáltal, hogy teljesen elengeded az elme aktivitását és mindent, ami már számodra ismert.
A megváltás útja a senkivé válás útja. Ebből következik az a vitathatatlan tény is, hogyha te még mindig azért járod az önismereti utat, hogy több, jobb, elismertebb, szebb, befolyásosabb, sikeresebb, népszerűbb legyél másoknál, ha olyan önös célokra törsz, hogy több pénzed, kielégítőbb párkapcsolatod, nagyobb vonzerőd, jobb egészséged, több hatalmad legyen, nem pedig azért, hogy személyiséged korlátait lerombolva realizáld valódi lényedet, úgy semmivel nem jutottál előrébb a spiritualitásban azoknál, akiket esetleg megvetsz az anyagias létszemléletükért. Sőt, te talán még nagyobb bajban vagy náluk, hiszen elméddel a spiritualitás álcája mögé bújva alaposan beleragadtál a spirituális egó csapdájába, ahonnan a legnehezebb kiszabadulni. Így nekem, jártam ott. Csak nem egy évtizedet rostokoltam a spirituális önállítás zsákutcájában, mire leesett a tantusz. A kvantumfizika megfigyelései szerint a fizikai világot felépítő legkisebb részecskék szilárd anyagként viselkednek, ha megfigyelés alatt állnak, és hullámként a megfigyelő jelenléte nélkül. Hasonlóképpen a lélegzet is hullámszerűnek hat, mikor elkezdesz elengedni, és kezd eltűnni gyakorlásodból a megfigyelő. Még olyankor is, mikor úgy hisszük, hogy teljes egészében engedjük a lélegzetet szabadon magától megtörténni, az, hogy a figyelmet a légzés folyamatán tartjuk, öntudatlanul is befolyásolhatja a légzést. Ez jelentkezhet a has feszesen tartásában vagy a légzés korlátozásában a mellkas területén. Észreveheted, hogy tudatalatt még ragaszkodsz az individuális énhez, ami a harmadik szem környékén feszülő érzésként jelenhet meg. A személyiség struktúra manipulációi sokféleképpen jelentkezhetnek a testedben a gyakorlás során, de a korábbi módszerek használatával már képes leszel öntudatlan folyamataid tudatossá tételére. Minél kevésbé van jelen az individuális én a légzés irányításában, annál jobban érzékelhető, tudatosítható a prána energiaáramlása. Ez sokszor meditációs ülés közben a gerinc spirálszerűen körkörös ringatózásaként tapasztalható meg, ami akár valódi fizikai mozgásban is megnyilvánulhat. Ezzel a jelenséggel persze nekem is csak azóta van szerencsém tapasztalatokat gyűjteni, mióta az évek óta tartó rendszeres jógagyakorlás révén képessé váltam tökéletesen feszültség és fájdalommentesen meditációs ülésben egyenes gerinccel meditálni. A prána, vagy belső energia, maga a belső elevenség, az életenergia, amit csak úgy vagy képes érzékelni, ha az elme és az érzékek teljességgel nyitott, ragaszkodás és ítélkezésmentes állapotba kerültek. Kifejezetten hátráltatja ezt az érzékelést, ha megpróbálsz az elméddel bármiféle történést vagy érzékelést kierőltetni. Ne keresd magadban a pránát vagy bármiféle energiát, mert önmagában a keresés tevékenysége ébren tartja az egós személyiséget, ami távol tartja az érzékelést. Ahogy már az elejétől fogva hangsúlyoztuk, mindent csak fogadj be úgy, ahogy van. Maradj szemlélődő és ellenállásmentes mindennel kapcsolatban, ami felbukkan a gyakorlás közben. Maradj szemlélődő és ellenállásmentes mindennel kapcsolatban, ami felbukkan a gyakorlás közben. Hatolj be az elme minden öntudatlan tevékenységébe, figyelj meg minden felmerülő érzetet, mint egy felfedező egy idegen világban. A meditáció nem más, mint annak gyakorlása, hogy egyre mélyebb és mélyebb rétegeit engedjük el a kontrollálni akaró énnek. Az elme közben nem hal meg, nem tűnik el, hanem megadja magát. Szolgálatába szegődik az önvalónak, a definíciókon és formán túli valódi énnek. Ezt a folyamatot szemlélteti egy ősi távol-keleti illusztráció is, amelyen a meditáció gyakorlást, mint az ébredés útját egy kanyargós úton haladó szerzetes metaforájával mutatják be, aki a hegy tetejére tartó ösvény elején egy megvadult elefántot próbál utolérni, amely egy ugrabugráló majmot kerget. A metaforában a szerzetes a tudatosságot, a kezében lévő ösztöke az éber figyelmet és összpontosítást, a lasszó a gondolatok lecsendesítésének, megfékezésének képességét, az elefánt az elmét, a majom a káprázat világban való szétszórtságot, zavarodottságot, az út kanyarulatai pedig a tudatfejlődés ösvényének fordulatait jelképezik.
Az egyes fejlődési szakaszokban előrehaladva a szerzetes lépésről lépésre úrrá lesz az elme dühöngő elefántján, megszelídíti a zavarodottság csapongó majmát, lassanként a sor végéről a karaván elejére kerül, ahol először vezetni kezdi az elefántot, majd végül azt meglovagolva a felhők fölé emelkedik. E folyamatban tehát nem az egós személyiség, az elme akarata érvényesül végül, hanem az örök isteniéné, az önvalóé, a tiszta tudatosságé. A meditáció a szeretet aktusa, amelyben az elme megadja magát valódi lényed központjának, szívének, lényed igazi énjének, Istennek. Kezdődjön hát a meditáció. Fogadj el mindent annak, ami. Add meg magad annak, ami van, itt és most. Csak ülj, az ülést nem kell csinálni. Az ülés csak történik veled. Itt egy test, amely csak ül és lélegzik. Figyeld meg a természetes légzést. A légzés csak van. A légzés csak történik. Nem kell részt venned benne, csak engedd, hogy történjen. Testedben az összehúzódás és kitágulás pulzálása csak úgy van, létezik. Nincs ennél valódibb dolog a jelenben. Tagadhatatlan a létezése. Figyeld meg, ami van. Engedd meg, ami van. Most pedig a tudatosságod kitágításával figyeld meg a légzésed annyi különböző jellegzetességét, amennyit csak tudsz. A has emelkedését és süllyedését. A levegő súrlódását az orrjárataidban. És a többi légjáratodban. Figyeld meg, hogy a légzésed mély vagy felszínes. Hogy a be- vagy a kilégzésed a hosszabb. Figyeld meg a ki- és a belégzés közötti szünetet.
Különbözik-e bármiben a kilégzés előtti és az utáni szünet? Figyelj meg annyi aspektust, amennyit csak tudsz, anélkül, hogy bármelyikbe belekapaszkodnál, vagy bármiféle jelentőséget tulajdonítanál neki. Csak fogadd el, hogy olyan, amilyen. Próbáld megfigyelni, honnan ered a ki- és belégzést elindító inger vagy parancs. Valóban te veszel levegőt, vagy az csak úgy megtörténik veled? Lélegzel, vagy valami lélegeztet? Ne gondolkodj a kérdésen, hogy választ találj rá. Csak próbáld megtalálni, hová mutat lényedben a kérdés. Ahogyan a lélegzet kitágul és összehúzódik, légy éber a változás teljes terére. A légzés hullámainak formáira, ahogyan feltámadnak és kihújnak. Mint egy hullám, amely kiemelkedik, majd visszahull az óceánba. Figyeld meg a hullámokat, majd tudatosítsd az óceánt, anélkül, hogy bármelyikre jelzőket, címkéket aggatnál. Csak figyelj, fogadj be mindent, ítélkezésmentesen, közönösen, semlegesen. A lélegzeted szó szerint minden egyes sejtet elér a testedben. Engedd meg az éberségednek azt a tágulást, amivel a változás terének megfigyelését az egész testre kiterjesztheti, és még azon is túl. Ha elvesztenéd a fonalat a kiterjesztett légzés figyelésében, térj vissza nyugodtan bármikor a légzés közvetlen megfigyelésére. Érezd a változás hullámait, ahogy áthaladnak a testeden, ahogy átmossák a testedet, ahogy életre keltik a testedet a legrejtettebb pórusáig, az utolsó sejtjéig áthatva azt, a gondolataiddal és az érzékeléseddel együtt.
Miközben átérzed, hogy az egész tested lélegzik, vagy lélegezteti valami, figyeld meg, hogy találsz-e bármiféle ellenállást vagy feszülést. Ha igen, egyszerűen csak fogadd el ezt is. Az elengedés magától történik azáltal, hogy egykedvűen megfigyelsz mindent, ami felbukkan. Csak figyelj és maradj semleges. Ne címkézz semmit jónak vagy rossznak. Hagyd, hogy minden az legyen, ami. Ne engedd az elmédnek, hogy bármiféle módon manipulálja a meditációdat. Miközben megfigyelsz, engedj el minden gondolatot és meggyőződést arról, hogy mi az a lélegzet. Ne maradjon benned tudás arról, mi az a lélegzés. Szabadulj meg minden elvárástól. Csak légy megfigyelő, és engedd, hogy a tágulás-összehúzódás jelensége megnyilvánuljon benned az érzékelés legfinomabb szintjein. Tartsd a fókuszt a változás gyökérszintjén, a nyers érzékelésen. Ott, ahol az elme még nem aktív. Nem azonosítja, definiálja, címkézi a felbukkanó jelenségeket, és nem reagál rájuk. Tartsd a figyelmed az érzékelésen, anélkül, hogy diszkriminálnál, kapaszkodnál, vagy menekülnél bármelyikkel kapcsolatban. Anélkül, hogy nevet adnál a jelenségnek. Nem mulassz el egyetlen érzékelést, az energia egyetlen finom rezdülését sem a változás terében. Légy tudatában minden új érzetnek vagy jellegnek, ami felbukkan, de ne próbálj meg ezek után kutatni. Csak figyelj befelé. Légy reaktív, és nem proaktív. Csak fogadd a dolgokat, és figyeld meg azokat. Ne hozz létre jelenségeket csak azért, hogy megfigyelhess valamit. Figyeld meg a valóságot annak, ami. Hatolj mélyebbre. Add meg magad. Engedj el. Légy éber.
Jelen. Légy nyitott. Figyelmed legyen olyan, mint egy sejmesen folyó sima olajsugár, amit a meditációt tárgyára irányítasz. Ha valamelyik meditációs akadályba ütközöl, hatolj a mélyére, figyeld meg, világítsd át, tedd áttetszővé, és oszlasd el a tudatosságoddal. A jelenléted legyen éber. Belső energiád megtapasztalása élénk és életteli élmény. Ne próbáld elmédre erőltetni a csendet. Próbálkozás aktivitással jár, ami a csend ellentéte. Maradj a változás terében. Csak legyél. Engedj el mindent, ami aktivitás, és a csendes nyugalom kibontakozik benned magától. Gyakorlásod előre haladtával az érzékeléseid mindegyikét csak jelenségként fogod tapasztalni a változás terében, elveszítve individuális jellegzetességeiket. Végül egyetlen dolog marad csak változatlan. A valóság, hogy mindig minden változik. Ki az benned, aki tudatában van ennek? Bármilyen fájdalom, érzelem, gyönyör, bármely jelenség lassan megkülönböztethetetlenné válik. Határaik elmosódnak, csupán változó minőségű energiák váltakozásaiként érzékeled őket. A pránát, a benned kibontakozó mindenség konstansan táguló és összehúzódó pulzálásaként ismered fel. A prána az az energia, amely az összes lehetőség óceánjából spirális pulzálással kiemelkedve hozza létre lényedben a formát, a mozgást és az életet.
Prána érzékelése úgy szintén pulzáló, változó. Hol érzékeled, hol meg nem. Fogadd ezt el, légy megengedő és semleges. Légy semleges azzal kapcsolatban is, ha még a semlegességed is változó. Hol képes vagy a semlegességre, hol nem. Légy semleges mindenre, ami van.